Tolját, Franci! Jó, Krisztián! Gyerünk, Csató! Gyerünk! Csató! Ott a Bálint! Bálint, nyissál még! Nem van, jó! Márk, lőjed, 5 méteres! Martin nem baj, jó volt. Annyi, hogy Martin idáig voltál, és szembe. Tehát gyere följebb. Egy dolgot értünk a fordulójál, ezt mondom a kölsőtestene. Ebből nem tudsz olyan lőni. Ebből megint tudod, miért a tekerés. Az első napok lövései. A tekerések. Szembe voltál. Nem volt is normálisan tűnni, jó? Megkaptad, meg volt az előrelépés, nagyon jó. Csak akkor még föl kell jönni, fordulj el és úgy.